A 3-4 ezer forint alatti borok ki fognak kopni a piacról, ennek a betegségnek is köszönhetően. Csörgyenföldön vagyunk, Zala megyében, közvetlenül a szlovén és horvát határ mellett. Igazándiból 13 évvel ezelőtt itt, illetve Tornyi Szent Miklós lovászi térségében azonosították be az aranyszínű sárgaság fitoplazmát. Ez a csörgyenföldi birtok, ez az én saját birtokom, egy 1,5 hektáros terület, amin most vagyunk. Ez jelentősen érintett már ez is a fitoplazma fertőzéssel. Lehet látni, hogy pirosok a levelek, ez egy kékszülő, Cabernet Sauvignon. Fitoplazmás, a levelek bepirosodtak, abból lehet ilyenkor megismerni a legjobban, hogy kékszülőnél pirosok lesznek, a fehér szülőnél meg sárgák. A másik, hogy attól lehet megismerni, ugye, hogy zöld, gumis, tehát nem roppanik, hanem gumis. Nem éred be a vessző, lepotyogott a fürt. Tehát nagyon könnyen lejön a levél, és mondom, ilyen görbe a haj, tehát a vessző intenzívvé teszi a növekedését a szőlőnek. Tehát mindenki azt mondja, hogy nem beteg, mert akkora hajtások vannak, és sokan azt mondják, hogy ez meg fog gyógyulni, ez nem fog meggyógyulni, tehát ezt ki kell vágni az egészet. És hiába ez egészséges, ez jövőre már ez is zöld lesz. Tehát ez a tőke, ez beteg, ez a fele egészséges, de már itt is lehet látni, hogy a termés az már fonnyat le róla, és ez jövőre kakuk. Nem jól látszik, de itt a kéreg alatt a kabóca ide rakja le a tojásait. És itt telelnek át, amikor tavasszal elkezd, tehát június elején az lárva egyes stádiumba fordul, akkor az itteni leveleken lehet megtalálni. Mikor már repképes, lárva 4-es, és repképes a kabóca, akkor kezd szívogatni. Hogyha már fertőzött, akkor a kabóca gyomrába megfordul ez az anyag, és beleöklendezi a szőlőnek a hajtásába, levelébe, vagy akármi is, innentől kezdve megfertőződik. És az a probléma, hogy 13 éve itt van Magyarországon, tudottan itt van, és hogy nem voltunk képesek arra, hogy megfigyeljük azt, hogy mondjuk mennyi a lappangási ideje. Hogy semmi kutatást nem fordítottunk erre, ez nagy bűn. Tehát ez megbocsáthatatlan, és ez okozta sajnos a felszaporodását. Ehhez belejátszott a felmelegedés, hogy nincsen tél, tehát eddig jó volt egy ültetvényben 1%, 5%, hát most az idén a 15-től a 30-ig, és 30% fölött, hogyha beteg, akkor kell vágni az egész ültetvényt. Egy olyan táblában vagyunk, ahol 7-szer permetezem rovarölővel. Egy évben, 7-szer. És az én szülőmben, tehát ilyen állapotok vannak. Meg kell nézni egy olyan szőt, amelyik bióban művelnek, és nem használnak rovarölőt. Ott még ennél katasztrofálisabb a helyzet. Ez egy német állampolgárnak a területe, amelyik talán 8 méterre van az én területemtől, egész fitoplazmás. És egyszerűen a német tulajdonos nem vágja ki. És akkor hogy védekezzek én, ha innét 10 méterre van az én terület? És egyszerűen mondom neki, hogy vág ki, mert beteg. És azt mondta, hogy ez még egészséges. Akkor most hogy védekezzünk? És már nem a szőlős gazdák a hunyók, hanem a szomszédok, akik nem értenek hozzá, fogalmuk nincs. Se szakértelmük, se elképzelésük, se idejük, semmi nincsen, egyedül annyi volt, hogy volt pénzük, ezt meg tudták venni. Azt látom legnagyobb gondnak, hogy én hiába teszek meg mindent a védekezés érdekében, ha a szomszéd nem teszi meg, az én gazdaságomat fogja leépíteni, és megfektetni, és őt nem érdekli az a hobbi szintű, hogy hívják, a vesztesége, az én veszteségem meg annyi lesz, hogy egy teljes borászat, mint ahogy a Busaiéké megszűnt, zéro. És innétől kezdve egy olyan ember, aki tényleg mindent megpróbált, hogy megvédje a szőlőjét, meg a saját munkájának az értékét, vagy az értelmét megteremtse, most adjam el a traktort,
számoljam fel a pincét, amit felépítettem, a hűtőrendszert, dobjam bele, vagy mit csináljak vele. Ott vannak a tartályok, mit tartsak benne? Buzát? A régi permetezést hiába várunk, holott bearangozták, le fogjuk permetezni olajos részkénnel, lemosó permetezést, teszünk bele valamennyi rovarölőszer, de most már nagyon nincs értelme, mert igazániból a kabócák már megdöglöttek, lerakták a tojásaikat és már elpusztultak, és akkor utána tényleg nekiállunk is fűrész, illetve ilyen törzseket, ilyeneket nem szabad meghagyni. Ez azt jelenti, hogy nyilván az élő munkaigény még jobban meg fog emelkedni, ami már eddig sincs. Mondjuk a 3-4 ezer forint alatti borok ki fognak kopni a piacról, ennek a betegségnek is köszönhetően. Úgyhogy nem rózsás a helyzet, tehát itt Zalába főleg, tehát nem lesz a kisbirtokoknak jövője. Tehát ami régen adta az Zala szépségét, hogy kisbirtokok, elmentünk, sokfajta bort kóstoltunk, ezek meg fognak szűnni. Ami jó, hogy van közös gondolkodás. Az, hogy már végre elindult valami 13 év után, az már jelentős előrelépést. Most már rájöttek a szőlőtermelők, hogy nem dughatjuk homokba a fejünket. Kialakult valamilyen szintű párbeszéd, ahol elmondjuk, hogy mi a problémánk, mi miatt alakulhatott ez ki. Én azt látom, hogy egyrészt a gazdák, vagyis a mi tehetetlenségünk, a másik a szakemberek kellene feltölteni ezt az állományt, tehát a talajtani meg ezeket az osztályokat, mert most úgy látom, hogy ott nincs elég tudású és elég mennyiségű szakember, másrészt az állami szervezetek nem hatékony fellépése. Kevés szó esik a szaporítóanyag előállítók. Előfordult véleményem szerint, hogy ők már beteg oltványokat adtak. Hogyha ez a 4-es összeáll, tehát a szaporítóanyagok is olyanok lesznek, a kormányzati támogatás is olyan lesz, a szakember állomány meg lesz erősítve, illetve a gazdák is meg lesznek győzve idézőjelbe, akkor van értelme, ha nem, akkor ki fog pusztulni Magyarországon a szőlőtermesztés.